Sziasztok! Itt van az év vége, nézzük meg, hogy mi történt ebben az évben. De előtte egy kis műveltségi vetélkedő. Valaki felismeri a zenét, ami alatta fut? Ha igen, írja meg kommentben. A 2023-as év nagyon ígéretesnek indult, ugyanis rendkívül csaparékosan kezdődött a tavasz. Ennek örülhettünk is volna, de nem, ugyanis júniusra már kiderült, hogy a megtapadás a dióknál lényegesen kevesebb volt, mint az előző években, és ebből adódóan kevesebb dió is lett. A sok csapadék hatására viszont a fű nőtt, mint a bolondgomba, így kaszálnom kellett. Ha valakit érdekel bővebben kaszálós videó, akkor van több is a csatornámon, keressétek vissza. Biztos vagyok benne, hogy szárazabb területeken, amikor látják ezeket a videókat, nagyon örülnének ennek a kaszáléknak, mert náluk ilyen nincsen. Nálam viszont a csapadék miatt van. De nem tudok vele sajnos mit kezdeni. Gondolkoztam rajta, hogy ilyen zsíros legelőn érdemes lenne tartani juhokat, amik egyrészt lenyírnák a füveket, másrészt a húsukat is tudnám hasznosítani. Az elmúlt évek tapasztalatai alapján én június végén, július elején helyezem ki a sárgalapokat, ugyanis nálam valamivel később jelennek meg a dióburok legyek. Már ekkor látszódott az, hogy valóban kevesebb dióm lesz, viszont annak a diónak, ami van, a minősége lényegesen jobb lesz, mint a tavalyi években. Ez valószínűleg betudható annak, hogy sokkal kevésbé terhelte meg a fát az a kevesebb mennyiségű dió, emiatt sokkal jobban ki tudta azokat nevelni is. Ebben segített a nyár folyamán lehulló nagy mennyiségű csapadék is, ami viszont nem kedvezett a diónak a baktériumos és gombás betegségeinek is. Erről is van videó fent, több is, látszik, hogy nálam is megjelent. Mint ahogy megjelent a farontó lepke is, igazából nem, hogy megjelent, évek óta megvan, évek óta küzdök vele, nem nagyon tudok mit tenni, hiába csapdázom, egyszerűen nem lesz kevesebb. Itt most pont azt látjátok, amint egyet meg is találok. Pár nap elteltével jelentős mennyiségű rovar és bogár jelent meg a sárga lapokon, viszont továbbra sem volt nekem dióburok légy. Valószínűsítem, hogy az elmúlt évek védekezésének a hatására a területen jelentősen megritkult ennek az állománya, viszont folyamatosan figyelni kell, mert elég jól repülnek ezek a rovarok, messzebbről is ide találnak. A csatorna rendszeres követői már tudják, hogy van egy saját magam által kifejlesztett csali anyag, amelyről már többször is beszéltem, ide a leírásba is berakok róla egy részletesebb videónak a linkjét. Ennek a bekeverését látjátok most, ez is egy olyan videóból van, ami nyáron hosszabban megjelent, hosszabban, részletesebben elmondom benne, hogy mit hogyan kell csinálni, mit hogyan kell keverni, mit hogyan kell kifújni, valamint a felhordási technikáról is részletesen esik benne szó. Részletesen megmutatom azt, hogy kell kifújni, azt, hogy milyen dűznivel érdemes fújni, milyen permetezőt érdemes használni. Nem kell nagy és drága dolgokra gondolni, egyszerű házi módszerekkel megoldható, ha valakinek egy fája van, 5 fája, vagy akár 10 fája van, az sem probléma. A technológia úgy lett kialakítva, hogy egyszerű földi halandó, zöld könyv nélkül, tehát bárki egy mezőgazdasági boltban megvásárolhatja azt az anyagot, amit a csalihoz hozzá kell keverni, és ettől lesz igazából hatékony, ez az, ami a dióburok legyeket meg fogja ölni. És mivel a hagyományos permetezéshez képest lényegesen kevesebb rovarölőszert használunk fel, ezzel védve a környezetünket, valamint az élelmiszerinket sem terheljük vegyszerekkel. Az előbb már említettem, hogy nem kell nagy és drága dolgokra gondolni, sem a technológia, sem a kijuttatás területén, ugyanis egy hagyományos permetezőgéppel bármikor kihordható. Én ezt a vegyépszeres permetezőt használom, nagyon régóta működik, nagyon régóta használják, minden alkatrész beszerezhető hozzá, tehát tökéletes. Mivel ez egy csali anyag, nem kell törekedni arra, hogy a fa 100%-osan fedve legyen, elég csak a fákra minimális mennyiséget kijuttatni, és így fog kinézni a végén a vegyszer. Mivel a nyár folyamán sok eső esett, így sajnos a csali anyagot is lemosta, emiatt újra és újra ki kellett fújnom. Volt olyan hét, hogy 2-szer, 3-szor is fújtam. Viszont augusztus végére a diók nagyon szépen fejlődtek, semmifajta dióburok légykártételt nem tapasztaltam, nagyon jól nézett ki az egész. A szüret idejére elkészült a házi gyártmányú kopáscsalanyító gépem is, ami egy kardán hajtotta, régi olajos hordóból készült, viszont szuperul működik. Tehát azokat a diókat, ahol a kopáncs nem jött még le a dióról,
Ott minden további nélkül leszedte róla, úgy működik, mint az ipari burgonyapucológépek. Ennyi fa esetében a diórázás kézzel már egy rendkívül nehezen kivitelezhető dolog, rendkívül fáradtságos, emiatt beszereztem én is egy diórázó gépet Törökországból. Hát, mit mondjak? Mint látjátok a képen is, nem túl meggyőző, ez vagy amiatt van, mert túl hosszúra hagytam az acélsodront, vagy azért, mert a fák még kicsik. Ezt még majd ki kell kísérleteznem. Viszont, mint említettem, a dióburok eltávolító gép rendkívül jól működik, belül egy ilyen dörzsi perforált acéllemez van, alul forgatja a kardánhajtás egy ilyen lemezes átvitellel, időnként vizet kell hozzáadnom, azért, hogy a ledörzsölt dióburkot alul a kifolyó csatornáján ki tudja dolgozni. Én is még csak most tapasztalom ki, hogy valójában mennyi ideig, mekkora mennyiséget és milyen fordulatszámon kell dörzsöltetnem ahhoz, hogy a megfelelő eredményt érjem el. Természetesen, amelyikről nem jött le, mert van ilyen, az újra visszakerül a következő adaghoz, és majd lejön azzal. Ezt követően a dió M10-es rekeszekbe egy-másfél sor vastagan elrakva száradnak, majd ezt követően jön a törés. A törőgépről már beszéltem nektek, erről is található fent videó, 900 kg tör meg óránként, ez brutális, ezzel nagyon elégedett vagyok, nagyon jól töri. Egy henger, egy lemezhez nyomja hozzá a diót, ott tudom beállítani azt a mennyiséget, hogy mennyi folyjon át rajta egyszerre, és azt mennyire törje meg. Eleinte nekem is kísérleteznem kellett a beállításokkal, ugyanis ha túl szűkre állítottam, nagyon összetörte a diót, ha meg túl tágra, akkor nem törte össze rendesen, kicsit megroppantotta, viszont onnan a dióba lett kiszedni, az rendkívül macerás volt. De a végére sikerült beállítani, úgyhogy szép, feles diók jöttek ki. Ezzel párhuzamosan továbbra is örök projekt a fa, mondhatjuk azt, hogy a hobbim, de persze nem, viszont meg kell csinálni. Most rendeltem az éven bükköt és tölgyet is, nem kérdés, hogy a bükk mennyivel jobb, mennyivel könnyebb vele dolgozni, mennyivel kevesebb szemetet termel, és azt gondolom, hogy a hamutartalma is lényegesen kevesebb, mint a tölgynek. Tehát, ha van lehetőségetek, mindenféleképpen bükköt választatok. Természetesen ilyen rönkök esetében már a háttér nem elhanyagolható, tehát mindenféleképpen kell lenni hozzá megfelelő technikának, amivel fel tudod vágni, esetleg kuglizni, majd ezt fel tudod hasítani, a végén pedig, ha méterfád van, akkor a méterfát fel tudod vágni kályhakészre. Örülnék neki, ha a videón látható tempót én is bírnám egész nap, ugyanis rendkívül hamar végeznék mindennel. Ugyancsak párhuzamosan futó projekt volt, amit már régóta terveztem, hogy a két konténer közé csinálok egy tetőt. Két konténer között 5 méteren van, 6 méteresek a konténerek, tehát egy 5 méter x 6 méteres fedett, jól átszellőző helyem lett, ahol be tudom hordani a fát, és egyéb dolgokat is tudok ott tárolni. Erről a munkáról láthattok most pár képkockát. Az egészet, sok mindent kihagytam, ugyanis több héten, talán hónapon keresztül is készült. Maga a gerendáknak a faanyagát azt egy bontott tetőből szereztem, lényegesen olcsóbban, mint amennyi lett volna a fatelepen. A szarufákat és a tetőleceket sajnos nekem is meg kellett vásárolni a fatelepen, horror ára volt. A munkának a legnehezebb részét azt tette ki, hogy ezeket a keresztgerendákat valahogy fel kellett raknom a konténerek tetejére, ezt látjátok itt gyorsítva. Majd ezt követően, ami még nehéz volt, az a lemezeknek a felrakása, ugyanis a trapézlemezek 4 méter hosszúak voltak. A teljes faanyagot, a gerendákat, a szarufákat és a tetőleceket is lent a földön egy lazúrba kevert gombolőszerrel kezeltem, ezt mindenkinek ajánlom, ugyanis sokkal egyszerűbb lent megcsinálni, mint a kész szerkezetet kenegetni, ahol csöpög folyik orba-szájba. A két konténer végébe, a szélirányba került egy elemes betonkerítés. Sokan a szarufákra a tetőleceket csavarozzák. Én nekem tapasztalatom az, hogy sokkal jobb, ha ez szögelve van, ugyanis a szög sokkal szívósabb. Ráadásul is szögből vagy ezt a bordázottat, vagy pedig a csavartat veszem, mert szinte kihúzhatatlan. Azóta felkerült a tetőre most már a csatorna is, így a vízelvezetés is megoldódott.
Röviden és tömören ez lett volna a 2023-as év összefoglalója. Remélem tudtam nektek valamiben segíteni, vagy valami újat, esetleg szórakoztatót mutatni. Most viszont búcsúzok, mindenkinek nagyon boldog karácsonyt és boldog új évet kívánok erőben, egészségben. Sziasztok!